Sziasztok! Mint ahogy ígértem a múlt héten, jöttem a 2017-es első generációs utolsó szériás Dusterrel. Kicsit itt leavazott úgy, hogy nem tudtunk pont ugyanazon a terepen menni, mint a Nivával. Lett rá egy új sárréteg, de így ez a piros így már egész elfogadható, nem? 210 mm-es hasmagasságunk van, ami brutálisan jó a terepen. A Nivának 205 mm volt, bár nem hiszem, hogy az a fél centi észrevevődik. Viszont nincs az a hely, ahol elakadjon, vagy eléri az alját. Tényleg nagyon jók a terepszögeink is. Ugye a log funkciónak köszönhetően bárhol kimegy, nincs hol elragadja, egyszerűen inkább csak csúszkál erre-arra, de elragadni nem ragad el. Viszont mielőtt belemennénk a részletekbe, ne felejtsetek el feliratkozni a csatornára, valamint ha megnyomjátok a kis csengőt, akkor értesítést kaptok a telefonotokra, így semmiről sem maradtok le a jövőben. Fényévekkel előrébb járunk, mint a Nivába. Elég puhított a kormányunk, bőrözött, ugye, ez egy laureált felszereltség, van benne elektromos ablak, légkondi, 4x4 és viszlát. Mielőtt nekiszöktetünk a dombnak, itt ezen a jó puha talajon kicsit szoktassuk a gépet, szokja a pörgést. Mi a terepen a legfontosabb? A bátorság és a lendület. Ez a két istene a terepjárónak. Melléje azért még jön a Nissan X-Trail-ből ismert 4x4-es hajtás, ami úgy egy elektromágneses kuplunggal köti össze a hátsó kerekeket. ...2009 óta gyártják, ugye? Most már a második generáció is több mint 3 éve megjelent, készülődnek pont idén a faceliftre. Ez még az első széria faceliftjének legutolsó sorozatából jöhetett ki, mivel 2017-es és 2017 végén állították meg a gyártását. Színéből is látható, hogy ez az autó több mint 183 000 kilométeren keresztül szolgálatot tett a közjavára, vagy tűzoltó volt, vagy smurdos autó. És azért a menettempó az nem ugyanaz, mint a Nivánál, nem. Tehát ég és föld a kettő. Nivánál egyesből nem tudtad venni ki, annyira lassú volt.
pörgésgátlónkat kikapcsoljuk, mert egyfolytában pillog, fogja vissza ennek a drága gépnek a teljesítményét. Kicsi kézifék. Nagyon sok új Duster vásárló esküszik arra, hogy a régi Duster a terepen talán jobban viselkedett. Én próbáltam mindkettőt, több tesztet is csináltunk már itt a jobb felső sarokba, kattintva megnézheted az új Dusterről a tesztet, hasonlítva Renegade-del. Felmentünk egy Skoda Kodiákkal és a Duster ugyancsak a Hargitára, csináltam már ezzel a generációval is, első kerékkel is, a még ezelőtti 2010-es példánnyal is, úgyhogy Dusteres videó az van bőven, de ilyen igazán csapatós, szétzúzós, vízbe csattogós, sárfejhányós videónk még nem volt, ez most az. Fordulóköre kicsivel több mint 10 méter, sokkal jobb, mint a Nivai, az ugye 12 volt. Sokkal praktikusabb, kényelmesebb, jobban gyorsul, van egy bizonyos sebességed is a terepen, nem csak egyesbes felezővel mászkálsz erre-arra. Az én számomra a Duster a szívem csücske marad még mindig, egy elérhető, kicsi pénzes terepjáró, ami nagyon sok, nálánál sokkal drágább 4x4-es hajtást megszégyenít. Én azt mondom, hogy ennél jobb ide hozzánk nem kell. A videó célja, hogy megmutassam nektek azt, hogy egy Duster, ami most a 4. éves, ez például 180 000 kilométerben van, tehát azt jelenti, hogy mentek vele azért naponta 100-150 kilométert, és szolgálati autóként is. Nem fest most valami szépen, de tökéletes állapotban van. Van ilyen Dusterből 12 darab most nálunk a cégnél,
8500 eurótól egészen 9200 euróig kilométertől függően meg lehet őket vásárolni, ellenőrzött múltjuk van, végigvezetett szervizkönyvük, és mindegyikhez adunk egy friss olajcserét, szűrők cseréjét és fél év garanciát vagy 10 000 kilométert. Szerintem ez így egy korrekt ajánlat. Mindenképpen, hogyha autót kerestek, használt autót, akkor csak is cégtől vegyétek garanciával. Ha te is szeretnél egy ilyen 4x4-es Dustert, akkor hívj engem a 0722 520 959-es számon. Megoldható részletre, leasingre, cégek részére nagyon-nagyon jó ajánlataink vannak. Az autó, mivel fiatal, még 5 éves futamidőre simán be lehet tenni, és egy 20%-os előlegtől el tudunk indulni, de ha többre vágysz, és ugyancsak egy 4x4-es gépet szeretnél, rendelhetek neked külföldről is, kikeressük az autót, ellenőrzött múlttal és garanciával adjuk azt is. Még egy előny a Nivához képest, hogy ez ugye 5 ajtós változat. Most pont nem mutatom meg nektek, hogy mekkora átnyílik az ajtó, mert fú, sáros leszek, de higgyétek el, hogy elég nagy szögben nyílnak, van hely is benne. Csomagterünk az olyan 400 liter körül van, de igazából ezeket az autókat ugye lehet használni terepre is, lehet használni hétköznapokra is. Autópályán a 130-at még pont jól bírja, azon felül a sebességek már nagyon nagy légellenállással és zajjal járnak. A felfüggesztés elég jó, tehát kanyarokba is, hogyha érzed, hogy kezd kicsúszni az automata, 4x4 azonnal teszi vissza az ívre, úgyhogy ilyen szempontból is előnyös a kocsi. Még egy videómban mutattam, hogy egy kliensünk, aki vásárolt tőlünk ugyancsak egy ilyen faceliftes első generációs Duster taxinak, megvette 140 000 kilométerbe, és 500 000-en át van fordulva a kocsi, videót is küldött róla nekünk, most már 600 000-en is átfordult, és a motorja meg se volt bontva. Csak olajcsere 12-15 000-enként, nem szabad megvárni a 20-30 000-es periódust, és az 1.5-ös DC motor kimegy a világból. Ez a rész egy kicsit ilyen megemlékezés is, mivel az 1.5 DC-nek leállították a fejlesztését, most már tovább újítani nem fogják. Most még jelen pillanatban lehet rendelni 1.5-ös dízellel a Dustert, de ezt is ki fogják venni, úgyhogy aki szeretne egy ilyen autót, vagy az új modellt 1.5 DC-vel, az igyekezzen, mert szerintem az idei év végétől meg fogják állítani a gyártását. Ahogy a Nivánál is mondtam, kijátszottuk magunkat a sárba, most ebben az esetben ez szó szerint igaz. Ha egy pillanatra drága kamerás kollégám Zsolt ráviszi az ablakra, hogy nézzétek meg, hogy olyan, mintha lemeszelték volna a kocsit kívülről sáros füves cuccal. Na de nézzünk egy ilyen összképet, hogy mit is lehet mondani a Dusterről. Tehát az autó az nagyon rendben van. Én azt mondom, hogy 4x4-es hajtásba nincs, hogy belekössünk. Abba, ahogy viselkedik a terepen, ahogy mozog, ahogy csúszkál, a hasmagasság, a terepszögek, ebben nincs, hogy belekössünk. Ez korrekt, ezt tudja mindenki. Egyedüli dolog az itt esetleg a belső kényelem, amiben bele tudunk kötni, kopogós a műszerfal, de bőrözött a kormány, amit fogunk, kényelmes ez a faceliftes ülés, ami már benne van. Van egy bőrözött könyöklőnk, mondjuk egy kicsit mozog, ez a legkevesebb, az ajtóink is kemények, viszont mi kell egy terepjáróba több? De se tempomat nem kell, se semmi, kevés dolog, ami elromoljon, ugye. Légkondi legyen benne, az 4 elektromos ablak, sebességóra, hogy lássam mennyivel megyek. Mondjuk én, amit hiányoltam mindig is a Dusterekből, az külön egy hőfokmérőt. Na hallám, dombra álltunk meg úgy, hogy tegyünk egy lokkot, ígyunk egy korty kólát. Töröljünk egy ablakot meg. Azért ez nem olyan, mint mikor nyáron a bogarat törülöd le az ablakról. Kicsit több időt kell adjunk neki. Most már valamit látunk is. És akkor szép lassan, mert gyorsan nem tudunk, grúgassunk vissza a céghez. De még egy utolsó kört azért csúszok. Kipörgés gátló örökké fogja meg. Nem azt mondtam meg. Jó, tehát a felfüggesztésünk az puha ahhoz képest. Benne az autóban se a gerincünkre, se sehova nem adja vissza ezeket az ütéseket. Elég szépen elnyeli. A kormánynak jó a visszajelzése. Szervós ugye, de viszont elég szépen keményedik. Úgyhogy érezzük, hogy hol a határ. És ahogy lejövünk a sáros terepről, itt az úton is nagyon szépen dolgozik. És jó gyorsul, tehát perget minden, de azért úgyis nem a nívás színvonal, tehát itt már megkaptam a 3-ast. Abba a 2-esbe fönnébb nem kellett kapcsoljak terepen, úgyhogy. És rendesen érzed, ahogy a talaj visz neki a kertnek. Jó, ezt megúsztuk.
szépen lehet irányítani, tehát az autó él. Érzi, hogyha vissza akarod venni egy kicsit. Nem megy fejetlenül össze-vissza. 4x4-es hajtás is nagyon szépen összedolgozik. A Niva után olyan, mint a luxusautót vezetnék, ez az igazság. Tehát ott minden nagyon direkt, őszinte, kopogós, recsegős, ebben minden azért már sokkal finomabb. Itt belül is nem hallasz egy zörgő alkatrészt, csak a motorbők fel egyszer-egyszer, az 1.5 dízel, de nem hallasz plusz recsegő, ropogó hangokat, egybe van maga az egész autó. Lehet vele azért bőven csúszkálni, szereti. Ezt erre teremtették. Fú, ez a gép ez terepre született minden esetre. Nem választanék más a terepjárót, szeretnék, ezt komolyan mondom. Egyáltalán. Skin the color of bark. Köszönöm a támogatást az Autogroup Simó Dacia és Renault képviseletnek, a Renault Selection márka független használt autó hálózatnak, a Coral üzleteknek, az Onyx üzleteknek, a Figaro Company gyertyakészítőműhelynek, a www.tesztelők.hu-nak. Külön köszönet jár a Car Guys Paradise-nak a motorokról történő felvilágosításért, de a legeslegnagyobb köszönet nektek jár, elhagytuk a 6000 feliratkozót, és mindjárt 2 millió megtekintésnél vagyunk. Nagyon szépen köszönöm, hogy velem vagytok minden héten, extra tartalmakért kövessetek YouTube-on, Facebookon, Instán, a szokásos, és ha még nem iratkoztál fel, akkor itt a jobb alsó sarokban megteheted. Jövő héten úgy néz ki, hogy egy elektromos Nissan Leaf-fel fogok érkezni. Tartsatok velem akkor is, sziasztok!